Szia! Hello! Látom, hogy munkatársat kerestek, és érdeklődnék, hogy tudnék jelentkezni a munkára. Ma ettől lesz az irodában a felvételi. Le tudod írni nekem egy papírt? Persze. Parancsolj! Köszönöm szépen! Szívesen! Szia! Tessék! Jó napot! Az állásinterjúra érkeztem. Kérlek szépen pár szóban mutatkozzál be, kiemelve a fontosabb dolgokat, amire gondolsz. Rendben. Martina vagyok. Lipovac Réka vagyok, Horváth Franciska vagyok. Kollár Dorina vagyok. Elnézést! Tessék, jöjjön be! Köszönöm. Demeter Eszter vagyok, 18 éves. Nemrég végeztem az iskolával, 23 éves, egyetemista. Budapestről érkeztem. Van egy B2-es nyelvvizsgám. Munkát keresek. Több évet dolgoztam vendéglátásba. Igazából sokkal többet vagyok a fővárosban, mint otthon. Debrecenből jöttem. Nemrég végeztem az iskolával, és tetszenek ezek a teák. Szeretem a teát, ezért szeretnék itt dolgozni. Csak kétszer tudnék jönni. Havonta. 2-től 6-ig. Honnan ismeri cégünket? Hát, sétálgattam a Pólus Centerben. Anyukám küldte a hirdetést, hogy embert keresnek. Megláttam a táblát, hogy munkatársat keresnek az Oxonál. Mit tennél hozzá a cégünkhöz? Szerintem vicces vagyok. Hát... Igen. Igen. Meg jó fej, aranyos. Viszonylag az embereket is szeretem. Sziasztok, meghoztam a tesztet. 10 kérdés van, amire válaszolni kell fél órátok magán. Rendben? Tessék! Szia Bálint, veled már beszéltünk múlt héten, légy szíves, ülj le, te is foglalj helyet. Sziasztok! Szia, szia! És kiosztom a tesztet, jó? Tessék. Tessék. Kezdhetitek! Letelt az idő. Kérem szépen a teszteket. Köszönöm szépen, hogy megjelentetek.
továbbjutók értesítve lesznek.